Édesanyám mondta el nekem, milyen volt a kiskoromban, amíg meg nem születhettem. A hasamban kuporogtam. Benned nőttem nagyra neked, és együtt voltam mindig veled. Édesanyám, mondd el nekem, milyen volt a kisbabának? Tényleg kopasz volt a fejem? Örültem a nagymamának? Sokat tanultam és lettem, de csak szerettem. Édesanyám, mondd el nekem, nem próbáltam elaludni. Hoztátok volna a kezre, én nem hagytak volna eltűnni. Magam próbálkoztam volna, azért tettem végorra. Édesanyám, mondd el nekem. Gondoltad, hogy milyen leszek? Ugye jó, hogy nagyra nőttem, és egyedül voltam meg, először fogadmosok. Látod, milyen ügyes vagyok? Édesanyám, mondd el nekem, majd ha felnőtt lesz belőle, és születik kézzelmeket, ő is megkérdezi tőlem. Milyen voltam, mikor álltam, szóltam, vagy sírtam? Édesanyám, mondd el, mire jutott, és azt tegnap szóltam volna, létegesnek végig éppen, az a legjobban behéten, és vagy veled, tudom most felnőtt szeretnél, azt születem elég. Már igazán édesanyámban, már is előtt orgonáltam, életemnek elnök haján vágva élni, vándorfesték én szárnyám hozzám kérni. Álmomban is megmegéltem, hogy a szívet. Meghálálom Jóájának, mint a szívet. Szia, csinszia, róza, csinszia, májba, hogy lettem szomszéd kutyafurok, követtelek tudom, szia, csinszia, róza, csinszia, májba. Tente kisbaba, anyukának sok a dolga, most ruhát szappanok, egy-kettőre kimósva, gyorsan ki is vasalja, a kötére akasztja, mire felkél a baba, ki is legyen vasalva. Mikor a gyermek dicsér, az Isten tudja, mit beszél, csak mosolyog és integet, mit gondol, mit nevet, mint virág alatt estékén, az anyja vissza úgy beszél. Oly lágyan és édesen, de őt nem érti senki sem. Hogy mit beszélnek oly sokat, apának tudni nem szabad. A kék nyelv egy mély titok, nem értik csak az angyalok. Annika most még feletettem, felzúg ruhám kicsi elszakadt. A szénát már megterem, de nem találunk sehol sem. Kérlek, miben akarod tényleg múltanatot, mit kéne szépen maradni rám. Amikor a tiporban nézegettem magam, annyit megsírtam. Ő is örök észrefőtte, nagyon szép a magas sarkú tükörjében. Neki nem mondja senki, hogy székül a megpuszta tojás, igaz az, hogy van és anyát magas sarkú tükörjében. Ezen körül állíthatom, hogy egyértően tetőtől szalvítsuk a jó lettek. A felemet ezentől nézőben mostan, rendben a ruhán, szépen lesz megszerni, köszönöm szépen minden, azt teszem csak, amit szépen jó, hanem életek. Nem verekszem, nem szúfolkodom, nem húzom meg a nálnak haját, semmit sem teszek, amit nem szabad, a legjobb gyerek életet, ha majd nagy leszek ezt a sok újságot, és fenntartani, azért nem tudja, ilyen kis gyerek, hanem csak félszámi baját találtak, hogy sokat adjak értek köszönöm. Alig vártam, éppen kívánom, végtem mindig nagyon boldog, és fiatal, ezen a világon. Májusi vasárnap virágokat tettem,
Édesanyukámnak kedvére tettem. Májusi vasárnap megígértem tájtól, szófogadó leszek, ezután halálból. Májusi vasárnap mezei virágokat, kedves anyukámnak minden jót tudok. Mit kívánok a napnak sugarát, tájtól kérlek az aranyszínűrát, mit kívánok az őból jönnék, mint fölgetszínűért elhozott nőket anyuka mondott csillagot, zendülön mezőkről az édes csillaghoz, elhozott volna nézett szép világot, megállom négyszer a világot. Elhozok én onnan négyet szép világot, s megálmodok négyszer a világot. Nem tudom. Fiam megvan.